orosz remény, szerelmes szíve, szerelmes várok, hallják, nem számít már a szív, nap végére. Kérdezik a magunk korlátja! De jó, hogy ide jöttetek! Változtól, ami minden jórat látszik, a lényeg kételátszak összegászok. Szadad a hajtál, szadad is elszáll, ha rajta múlik, hogy bukik, vagy áll. Magadszal kevesed, szerelmes szívem, a bánám részlet, tekélyen állok, orosz remény. Ilyesre mondottam, szerelmes szívem, szerelmes várok, megszállít már, aki csak edad! Szabad átadni! Láttam fel át, egy adjak egy pár, páratlan szíved így nyáron tűz, szerelmes szívek, szíves álmok, szerelmes párok, orosz remény, szerelmes szívek, szerelmes párok, nem számít már, csak ő megint. Jó, hallgassak mondjuk egyszerre, hogy ki számít, csak ez az, de még egyszer jó, hallgassam vele együtt, jó? Csak ő megint. Nem számít más, csak és egy kicsit hangosabban, csak magával az élen. Nagyon ügyes volt mindenki. Elsőre ez is jó lett. Nagy tapsot kérek szépen mindenkinek. Ez az, ez is nagyon jó lesz, viszont szeretném még otthonosabban érezni magam. Megvállalhatok a Szandimtól? Tehát jó, annyit fotózott innen letről, hogy örülök, hogy nem mini szoknyában jöttem. Na, csak azért vettem le a Szandimat, mert hogy egy olyan dal jön, amire rendesen lehet rázni a rongyot. Akinek van kedve, nyugodtan jöhet táncolni, táncparkett van. Viszont szeretném, ha tovább énekelnénk együtt, mert ez így kezdetnek már nagyon jó volt. Egyetlen egy rövid választ fogok várni mindenkitől. Na! Nyitok! Kérdezik a magasra! Ez az! Nagyon jó! Soha nem voltam még nálatok, pedig minden héten hívtatok, gyerünk, amit felveszek, egy lapcipős piros szaktípár a ház előtt megyünk,
de legjobb nyugodtan. Régen elmúlt 3 fél 3, de ma ilyen mindegy, nem bánom velük. Istenem, ez az indoklatás, csak mindenek kívánta megkerünk. Nagyon szépen köszönöm! Viszont bent a házban biztos vagyok benne, hogy vannak szőnyegek, ugye, amiket ki lehet hozni. Csak azért még mielőtt ilyen égési tapsérülésekkel mennék haza, mert itt nagyon ugrálnom kell ahhoz, hogy nézd oda, milyen édesek szaladnak 5-6-as. Jó van, nagyon, mert bár a gyerekek is otthon így szót fogadnának. Ugye, milyen furcsa lenne, hogy szólnak és megszaladnának és csinálnak. Na minden esetben nagyon aranyosak, remélem, hogy ki is jönnek onnan, és még szőnyeg is lesz a kezükben. Mert de nagyon jól mentek. Na, viszont eszméletlen jól énekeltetek, úgyhogy meg kell dicsérjem a gyerekeket is, és a nagyobb gyerekeket is, mert hogy ilyenkor érezzük magunkat gyereknek, függetlenül, hogy hány évesek vagyunk. De kíváncsi vagyok, hogy itt nálatok a férfiak, vagy a nők, tehát a fiúk vagy a lányok a hangosabbak. Na, szerintetek? Szóval itt is elnyomjátok azokat a szegény fiúkat, ugye? Szegény férfiak. Itt is el vannak nyomva. Hát igen, ez a tapasztalatom, de most bizonyíthatnak, oké? Okay? Elsőként akkor jöjjenek a férfiak, és utána megmutatjuk mi csajok, hogy hát jobbak vagyunk úgyis. Nem igaz! Apukám, na gyerünk, akkor mutassátok meg. Figyelj! Mindenki, akit mondom, olyan gyorsan mentek be, de nem jönnek ki. Tehát ez ott a beetetés, hogy örüljek. Jó van, ez lassan ide ég a talpom, de el vagyok még. Na szóval, nem majd már legfeljebb leugrom oda közétek majd, jó? Na, szóval, akkor elsőként jöjjenek a férfiak. Azt mondom minden férfinak. Na mi van? Te! Öcsém, meg sem ezt szólalni, mi? Na gyerünk, pasi, mutassátok meg én! Aztán, jaj, micsoda szőnyeg, de legalább maga mondassa meg, hogy férfi a talpán. Várjon, kibírom magáért még a forróságot is. Előre valóban talpán. Kapcsoljuk meg! Ez igazi férfi! Figyelem! Ne! Milyen férfias hangja van? Szóval a tárgazságban megtanultam, hogy ha férfinak kell lenni, akkor az lettek. Érted? Papuskám. Na gyerünk, akkor most mutassátok meg! Passi. Ne! Azt nem jut meg! Jó van, ez csak egy legény van talpon a vidéken? 2, 1,5. Na de most jönnek a csajok! Figyelem, köszönöm szépen a szőnyeget, nagyon úristen, hát ez egy megváltás most nekem. Szóval jönnek a csajok, akik bemutatják, hogy sokkal jobbak, oké? Okay? Tudjuk, hogy miben? Látod, mennyire jobbak vagyunk? Mit mondjuk? Mit tudod, ha? Szerintem mi sokkal jobbak vagyunk, mint a fiúk. És különben is mi annyira cukik tudunk lenni, hogy beolvadnak tőlünk, igaz? Na, csajok, egy kicsit mutassuk meg azt is, hogy mi beletasztunk egy-két székcsit is, jó? Na, mi van? Most már nem lehet megszólalni mi. Szerintem mi sokkal jobbak vagyunk. Úgyhogy
azt hiszem, hogy elfogulatlanul kijelenthetem, hogy jöttek a csajok! Hát valóban kiderült, hogy a férfiak a nők nélkül nem mennek semmire. De a nők sem mennek a férfiak nélkül semmire. Szükségünk van egymásra, és együtt sokkal jobbak vagyunk, úgyhogy akkor most mindenkihez szólok. Oh, na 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 na. Na na na. Nem, senki ne tapsolja, ne vicceljenek már. Mindenki hajoljon meg, és én tapsolom meg a közönséget. Hallják, milyen vastapsot kapnak? Na, folytassuk viszont egy olyan dallal, amit eredetileg azoknak hoztam, akik a legnagyobb tapsot érdemlik, az anyukáknak. Egyébben csak egyszer ünnepeljük őket, pedig én úgy gondolom, hogy minden nap, legalábbis hála Jóistennek az én tapasztalataim azt mutatják, hogy minden nap ünnepelhetem az anyukámat. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy még megtehetem, hogy átölelhetem őt bármikor. Addig jó nekünk, amíg ők vannak. Úgyhogy jöjjön egy dal az anyukáknak, de mivel ma van apák napja, ezért az apukáknak is szól ez a dal. Remélem, hogy sokan éreznek ugyanolyan hálát a szüleikkel kapcsolatban, mint ahogy én. Énekeljük úgy, hogy közben mindenki a saját anyukájára, és a mai nap kapcsán az apukájára gondol. Jöjjön a dal. Előző 18. lemezemről. Címe egyszerűen csak annyi. Anya. Segítsetek, jó? Ott hátul is lehet nyugodtan megvárni, akinek van közben. Ez az. Anya,